A mai videóval kapcsolatban nagyon, de nagyon izgatott vagyok. Már is itt a bevezetőben elmondom a rövid kis sztoriát. Simon nevű nézőm jelezte kommentben az előző helles videó előtt, hogyha még nem láttatok volna, akkor mindenféleképpen kattintsatok ide a sarokba és lessétek meg, hogy van egy Tutti Juice nevű ital, és hogy nem mutatnám be. Nagyon izgalmasnak találtam, hogy egy néző ajánl nekem egy ilyesmit, és aztán érkezett is rá komment, hogy igen, többen is fogyasztjátok ezt. Úgyhogy megkerestem ezt a kis céget, megnéztem a weboldalukat, és nagyon izgalmasnak találtam a terméküket. Nem voltam rest, rájuk írtam, ugyanis szerettem volna ezt a videót egy kicsit színesebbé tenni, picikét kimozdulni, picikét elmenni más helyekre, és bemutatni magát ezt a terméket, hogyha már ennyire izgatott vagyok miatta. Úgyhogy megkérdeztem őket, hogy meg nem mehetnék el hozzájuk esetleg egy ilyen kiállító térbe, hogy megmutassam ezt a dolgot mondjuk így nektek. Meglepetésemre szinte azonnal érkezett is egy válasz e-mailben, amiben jelezték, hogy sajnos nem tudok ellátogatni hozzájuk, hát kitalálhatjátok, hogy miért. Korona. Viszont voltak olyan kedvesek, hogy azt mondták, hogy adjam meg a címemet, és küldenek nekem valamit. Remélhetőleg benne lesz az ital is, de betartották az ígéretüket, ma reggel 7 órakor jött egy futár, és adott nekem egy ilyen, egyébként elég nehéz csomagot. Úgyhogy arra gondoltam, hogy ezt most együtt megnézzük, hogy mit is kaptam a Tutti Juice-tól. Előjáróban egyébként, hogy a cég nagyon-nagyon kedves volt, nagyon kommunikatív, amit nagyon jól látni ebben a világban, erre majd ki fogok térni, és volt egyetlen egy darab kérésük, aminek nagyon nagy örömmel eleget teszek, de erről is majd egy picikét később. Úgyhogy minden kellék itt van. Konyhakés. Pohár. És most megnézzük, mi van a csomagban. Na halló, sziasztok, én Fülöp vagyok, vagy Csoma, ez pedig itt a Hétköznapi Kocka nevű YouTube csatorna, és hát hogy is mondjam, ez egy unboxing is lesz, és egyben egy italteszt is, úgyhogy élvezzétek, szeressétek. Hogyha tényleg élvezitek és szeretitek, akkor mindenféleképpen dobjatok rá egy lájkot, valamint hogyha támogatni szeretitek a csatornát, akkor nincs más dolgotok, mint a videó alatt található feliratkozás gombra rábökjetek. Ezzel rengeteg segítséget adtok nekem, hogy a csatorna tovább növekedjen, és több emberhez eljusson a tartalmam. Na, szóval a bevezetőben már elmondtam a sztorit, először is nagyon szépen köszönöm Simon nevű nézőmnek az ötletet, és hogy megvalósulhatott ez a dolog, és ezért is vagyok nagyon izgatott, mert a csatorna történetében először fordul elő az, hogy mondhatni együttműködök egy céggel. Természetesen azt tudnotok kell, hogy azért is nem raktam ki a fizetett promóciót itt a sarokba, mert hogy ténylegesen így pénzt nem kaptam a cégtől. Nagyon kedves volt tőlük, hogy megsegítik ezt a videót annyival, hogy elküldték nekem ezt a dobozt, amiben egyelőre még nem tudom mi van, úgyhogy mindjárt ki is derítjük. Haha! Azt mondja, hogy itt ezt elvágjuk, hogyha sikerül. Ha dobozról van szó, akkor hát elmaradhatatlan. Krisztián óvatosan meg ne vágja. Már be is hajlítja. Tessék innen lemenni most, jó? Hát, cigönnye. Krisztián fenyegetés elhárítva, úgyhogy folytatjuk a dobozkibontást. Egyébként ez mindig így van, hogyha kapok valami dobozt, akkor azt a Krisztián azonnal megbúbolja, úgyhogy, de hát macskák azok már csak ilyenek. Na, sikerre jártam. Azt a mindenit, gyerekek! Azt a mindenit! Na jó, kezdjük akkor talán itt a legnagyobb dologgal, ugyanis... Jaj! Krisztián, menj már innen! Hát ez... mennyiség a javából. Nagyon szépen köszönöm. Tehát először is van itt egy konkrétan egy kartonnyi ilyen ital. Mindjárt kitérünk rá. De még van itt benne még egy-két dolog. Hoppá! Ez micsoda? Van egy olyan tippem, hogy ha már korona miatt nem tudtam elmenni, akkor... Ó, igen! Hát akkor miért ne kaphatnék tőlük egy Tutti Juice-os maszkot, ugye? Tehát itt van egy maszkunk, ez szerintem tök jó, ezeket ledobálom ide oldalra, az ilyen csomagolásokat. Krisztián, annyira tehát menj már innen, annyira érdeklődsz, tudom, de én is kíváncsi vagyok rá, de nyugi. Jó, ezt matricának vélem. Matrica, tök jó, ez is király. Aztán mit kaptam még? Hoppá, nézd csak Krisztián. Tornazsák. Tutti Juice-os tornazsák, lassan már nem fog itt elférni az asztalon. Jó, muszáj vagyok itt ilyen oroszlán király kettőt csinálni. Aztán mi van még itt? Tollak! Wow! Tök jó! Kis tollakat is kaptam. Ez is nagyon menő, úgyhogy ezeket is kirakom, mondjuk úgy, hogy lássátok, mondjuk ide. És van még itt, ó, még nem ért véget. Jaj, ezeket nagyon szeretem!
ezek ilyen kulcstartók. És pont a kedvenc félém, mert tudjátok, ez olyan, hogy le lehet így venni ezt a hosszabb részét, ezt nagyon szeretem, és akkor csak egy ilyen rövidke kis szalag marad. Na ez nagyon király. Ez nagyon-nagyon király, ennek nagyon örülök különösen. És még van itt egy póló. Tutti gyúszos póló. Mégpedig MS, ami az én méretem. Eltalálták elsőre. Azért ez wow. Na jó van, gyerekek, hát akkor egy kis türelmet szeretnék kérni. Na hoppácska! Na, eltüntettem minden a kis dobozt, úgyhogy felvettem ezt a kis pórót, ami szerintem tök dizájnos, tök jó pofa. Tehát, hogy most ez szerintem egy tök jó. Úgyhogy még egyszer nagyon szépen köszönöm a Tutti Juice csapatának, hogy elküldte ezeket a kis ajándékokat is az italok mellé. Szerintem nagyon-nagyon jó pofák, nagyon-nagyon kedvesek. Először is szeretném kiemelni azt, hogy nagyon-nagyon jó látni, hogy egy cég úgyis képes ilyenfajta együttműködésre, hogy a csatornám egyelőre nem olyan óriási nagy feliratkozó számmal rendelkezik. Ezt mindig jó látni, hogy nem csak a nagyokat veszik így, hogy is fogalmazzam komolyan, tehát hogyha így mondhatnám, úgyhogy ez egy hatalmas pozitív pont. Nagyon szépen köszönöm, hogy ilyen gyorsan válaszoltak nekem egyébként, úgyhogy ez is nagyon-nagyon jól esett nekem. És hát az, hogy egy ilyen pici apósággal segítik itt a csatornának a tartalom felhozatalát, az pedig még egy pluszpont. Na de egy picit beszéljünk erről az italról, már is kibontom. Szóval, itt található maga a termék, ami miatt rájuk írtam, már is megnézhetitek a doboz, szerintem tök jó pofa, teljesen letisztult, rajta vannak ezek a gyümölcsös kis részek, én bírom ezt a villámot, mert iszidiszi rajongó vagyok, szóval igazából azt kell, hogy mondjam, hogy teljes egészében rendben van az, ahogy megkapjuk ezt a terméket több guszta. Na de mi is volt a cégnek az egyetlen egy kérése? Na már most, az volt ez a kérés, hogy erre az italra ne úgy hivatkozzak, mint energiaital, ugyanis ez nem az. Ez nagyon fontos kijelenteni, srácok, hogy ennek az italnak az a különlegessége, hogy megadja nekünk ezt a tutti fruttis energiaital élményt, viszont teljesen károsanyagmentesen. Ugye előző videóimban mindig elmondtam, hogy energiaitalból napi 2 és lehetőleg kiskorúak ne fogyasztják. Nos, erre az italra ez nem igaz. Ez egy teljesen általános üdítő, ami megadja nekünk ezt az energiaital élményt, amire egyébként úgy sokszor vágyunk, mert sokszor ilyen nagyon menőnek tartjuk. Ettől függetlenül viszont bármilyen korosztály igazából bármikor fogyaszthatja. Úgyhogy ez egy óriási pozitívum. Szerintem a nézőim közül tudom, hogy nagyon sokan gyerekek, tehát nagyon sokan vagytok általános iskolások és gimnazisták, úgyhogy például ez az ital nektek tökéletesen megfelel, nem kell vele, hogy is fogalmazza, külön odafigyelni, hogy az egészségünkre ártalmas lehet-e. A másik nagyon-nagyon fontos kitétel az pedig az, hogy csökkentett cukortartalmú, ami például nekem, aki cukorbeteg vagyok, nagyon nagy pozitívum. Rajta is van egyébként, hogy stíviával is fel van turbózva az ital. Na, lássuk, mert tudom azt, hogy már többetek fogyasztotta ezt, én viszont még életemben nem kóstoltam, úgyhogy kezdjük azzal, amivel mindig is szoktuk. Átlátszó pohár és szín teszt. Illetve először az illata. Illatra egy az egyben alla nature energiaital illata van, pedig nem az, ami nagyon fontos. Tehát itt már egyébként ez egy nagyon-nagyon jó kis pozitívum itt az elején. Nézzük a színére is teljesen. Most nézzétek meg. Erről meg nem mondjátok, hogy ez nem energiaital, pedig nincs benne például koffein. Tök jó. Na, lássuk az ízét. Nagyon finom. Tényleg most azt hiszitek, hogy itt elfogult vagyok, mert itt telekaptam mindenféle cuccot, de ténylegesen a cégtől nem kaptam ilyenfajta kérést, hogy nem mondhatom az őszinte véleményemet. Nagyon finom, konkrétan tényleg egy az egyben olyan íze van, mint egy átlagos energiaitalnak, és nagyon-nagyon jó érzés tudni azt, károsanyagmentesen tudom ezt élvezni. Nagyon-nagyon sokszor egyébként így innék energiaital, tényleg úgy jól esik, hideg, hűsítő, finom ez a tutti fruttis íz, de igen, túlzásban nem szabad vinni, mert dobok tőle a szívem, sok benne a cukor, de ez az ital például nekem tökéletes, úgyhogy valószínűleg, hogyha ez a karton elfogy, akkor be fogok szerezni belőle még pluszban, mert ténylegesen ez egy olyan fajta kiskapu ebben az egész élvezeti rendszerben, amit nagyon-nagyon szeretnék majd a jövőben is kihasználni, úgyhogy nem tudom, nagyon lelkes vagyok ezzel az itallal kapcsolatban. Na jó, nem bírom, kiiszok még. Rekláma. Szóval csak, hogy ne legyen hosszú a videó, még egyszer szeretném kiemelni a lényeget, és aztán pedig összegezni. Maga az ital csökkentett cukortartalmú, és teljesen károsanyagmentes. Ami nagyon-nagyon fontos, például a fiatalok számára, vagy azok számára, akik szeretnék az energiaitalt ízben, mennyiségben fogyasztani, az íze miatt, meg az élmény miatt,
de nem szeretnék, hogy mondjuk a szívük nagyon felpörögne a sok koffeintól és az egyéb anyagoktól. Nagyon egy pozitívumnak tartom egyébként magának a gyártónak, forgalmazónak, ebben nem vagyok biztos, a weboldalát, amit belinkelek ide nektek a leírásba, ugyanis érdemes megnézni, mert minden egyes üzletet, ahol ez az ital kapható, jelölnek egy Google Maps térképen. Szerintem ez nagyon-nagyon kényelmessé teszi azt, hogy hol is tudom elérni magát ezt az italt. Egyébként a boltok száma az folyamatosan nő, remélem, hogy minél több helyen lehet majd ezt az italt élvezni a jövőben. Összegzésképpen az italról pedig elmondhatom, hogy tényleg egy az egyben energiai ital élményem van. Ténylegesen úgy érzem, mintha egy energiai italt innék. Szerintem ez szerintem óriási, mondom, mert már ugye nem akarom magamat nagyon ismételni. Tehát, hogyha mondjuk túlságosan fiatal vagy, vagy esetleg félsz a káros hatásoktól, akkor ez az ital nektek lett kitalálva. A csomagolás szerintem tök guszta, tényleg elhiteti velem, hogy ilyenfajta italt iszok, tehát, hogy ebből se lehet panasz, mész az utcán, vagy mondjuk mások is ilyet isznak, és te ilyet kortyolsz közben, akkor nem fogják tudni megmondani, hogy nem egy energiaital van a kezedben, pedig ez tényleg nem az, ez csak egy egyszerű üdítő. Tök király! Nagyon szépen köszönöm tehát a Tutti Juice csapatának azt, hogy megajándékoztak ezzel a kis csomaggal, hogy be tudjam ezt nektek mutatni. Nagyon örülök ezeknek a kis termékeknek, mert megpróbálom őket kirakni a háttérbe, úgyhogy ez tök jó pofa. Hát ebben is majd egyszer lemegyek maszkba, és akkor így nagyon-nagyon tudok csapni. Tehát én vagyok itt most Tutti Juice Man. Tutti Juice Man! Úgyhogy ennyi lett volna ez a kis bemutató. Még egyszer utoljára nagyon megköszönöm a Tutti Juice csapatának, csak hogy ismétlem magamat. És igazából nem is feltétlenül azt köszönöm meg nekik, hogy ezeket a termékeket nekem elküldték, hanem azt, hogy mennyire nyitottak, jó fejek és kedvesek voltak velem. Az első e-mailtől számítva 4 napon belül már is tudtak nekem segíteni, hogy ez a videó létrejöhessen. Úgyhogy ez egy óriási nagy pacsi. A videó elején, ahogy elmondtam, feliratkozás és like, vagy hogyha dislike-olod, akkor mindenféleképpen ugye hallasd a hangodat a komment szekcióban. Valamint itt a videó végén mindenféleképpen szeretném megkérdezni, hogy ti összességében milyen italokat szerettek? Üdítőt isztok inkább? Energiaitalt? Vagy inkább kávéztok? Nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy mivel pörgetitek fel magatokat, és mivel frissítitek fel magatokat, miközben nagyban csapatjátok a gémet a PC vagy a konzol előtt. Ezt mindenféleképpen írjátok a kommentben, mert kíváncsi vagyok rátok. Aztán, hogyha persze olyan ital keveredik a komment szekcióba, akkor mindenféleképpen le fogom vadászni, és közösen így megnézzük. A Tutti Juice-ra a jövőben oda fogok figyelni, már nem csak emiatt, hanem azért, mert nagyon kíváncsi leszek, hogy például milyen új ízeket fognak majd még piacra dobni. Remélem, hogy a jövőben is fogunk tudni még együtt dolgozni, rajtam nem fog múlni. Szóval, remélem minél hamarabb találkozunk, én Fülöp voltam, vagy Csoma, a Hétköznapi Kocka nevű YouTube csatornán, és nagyon szépen köszönöm nektek ezt a lehetőséget. Na, sziasztok!